Álmodj szépet, álmodj szépet, minden álmod szép legyen. Álmod elvisz, otthon ébredsz, túl a zajló tengeren. Hozzád szállnék, hozzád szállnék, és az álom elrepít. Hozzád szállnék, álomszárnyon, hogyha más már nem segít. Kedves barátaim, kedves tengerésznyugdíjasok, meghatva állok a tábla előtt, és adózom tisztelettel azoknak a férfiaknak és az emléküknek, akik 1933-ban több évszázados magyar tengerész hagyományt felújítva ötletesen, bátran vállalkoztak arra, hogy a hajójukkal egyszerre járják a legnagyobb magyar folyót, ami összeköt bennünket tengerrel és összeköt bennünket Európa szívével, és vállalkoztak rá, hogy ezekkel a pici hajókkal kimerészkedjenek a tengerre és a világóceánokra is. Bátorság kellett hozzá, fantázia kellett hozzá, vállalkozókedv kellett hozzá, ki is szélesedett, maga idején teljesen korszerű volt, utána talán az elzártság miatt a Duna-tenger hajózás veszített a jelentőségéből, pontosabban nem a jelentőségéből, hanem a gyakorlatából. Szívemből remélem, hogy most, amikor megnyíltak előttünk ismét a távolságok, élni tudunk a lehetőséggel, ki tudjuk használni ismét azokat a tengeri utakat, vízi utakat, ami bennünket közelebbi tengerekkel, a távoli óceánokkal és Európa szívével összekötnek. Megint vállalkozókedv kell hozzá, megint bátorság kell hozzá, új megoldásokat kell találnunk, új társulásokat kell találnunk, ki kell jutnunk, mert most már megvan a lehetőségünk az északi tengerekre is, ki kell jutnunk a földközi tengerre, a Fekete-tengeren keresztül, és ki kell használnunk mindazt a kereskedelmi lehetőséget a saját termékeink szállításában és a világ termékeinek szállításában, import és exportban, amik megnyíltak előttünk. Bízom benne, hogy most már van olyan távol, van olyan hagyomány, amire támaszkodni tudunk, és bízom benne, hogy nagyon-nagyon hamar nem csak szárba szökken, de kalászt is fog hozni ez a munka, amit most ismét megkezdünk megművelt területen. Köszönöm a türelmüket!